Petőfi Sándor, János Vitéz Tüzesen süt le a nyári napsugára, Az ég tetejéről a juhász bolytárra. Fölösleges dolog sütnie oly nagyon, A juhásznak úgy is nagy melege vagyon. Szerelem tüzejék fiatal szívében, Úgy legelteti a nyájt a falu végen. Falu végen nyája, míg szertelegelész, Ő addig subáján a fűben heverész. Tengervirág nyílik tarkán körülötte, de ő a virágra szemét nem vetette. Egy nyira folyt tőle a patak, bámoló szemei oda tapadtanak. De nem ám a patak csillámló habjára, hanem a patakban egy szőke kisjányra. A szőke kisjánynak karcsú termetére, szép hosszú hajára, gömbölyű keblére. Kis leány szoknyája térdig föl van hajtva, mivel hogy ruhákat mos a friss patakba. Kilátszik a vízből két szép térdecskéje kukorica Jancsi gyönyörűségére. Mert a pázsit fölött heverésző juhász kukorica Jancsi, ki is lehetne más. Ki pedig a vízben a ruhát tisztázza, iluska az, Jancsi szívének gyöngyháza. Szívemnek gyöngyháza, lelkem iluskája, kukorica Jancsi így szólott hozzája. Pillancs ide, hiszen ezen a világon csak te vagy én nekem minden mulatságom. Vesd reám sugarát kökény szemeidnek, gyere ki a vízből, hadd öleljelek meg. Gyere ki a partra csak egy pillanatra, rácsókolom lelkem piros ajakadra. Tudod, Jancsi szívem, örömest kimennék, ha a mosással oly igen nem sietnék. Sietek, mert másképp velem rosszul bánnak, mostoha gyermeke vagyok én anyámnak. Ezeket mondotta a szőke szép iluska, s a ruhákat egyre nagy serényen mosta. De a juhász bojtár föl kell subájáról, közelebb megy hozzá, s csalogatva így szól. Gyere galambom, gyere ki gerlicém, a csókot ölelést mindjárt elvégzem én. Aztán a mostohát sincs itt a közelben, ne hagyd, hogy szeretőd halára epedjen. Kicsalta a leány édes beszédével, Átfogta derekát mind a két kezével, megcsókolta száját nem egyszer, sem százszor, ki mindeneket tud, azt tudja csak hányszor.